A taxinak már történelme is van. Ki hitte volna, hogy a szerény szorgos jószág egykor muzeális érték lesz? Hát Raksányi bácsi, ez volt a maga kocsia? Igen, 45 évvel ezelőtt. Hát mióta van jogosítványa? 1912. november óta. És a taxinál mióta van? 1913 óta. Én voltam az első taxisofőr. Értem, és mondja, hány taxi volt akkor egy délután kint Budapesten? Az első nap 25 darab jött ki. Hát egy esős délután most is úgy érzem, hogy nincs sokkal több 25-nél. Pedig tudomásom szerint ma is 1200 kocsi van kint a forgalomban. Raksányi bácsi, el tudna engem vinni most is ebben a kocsival? Készséggel, parancsoljon kérem. Mondja Raksányi bácsi, bárhova el tud engem vinni? Ahova parancsoljon. Tudja mit? Hát akkor utazzunk vissza a taxi múltjába. Kérem szépen. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszikaszti legújabb adásában. Ma ismét ellátogattunk a Közlekedési Múzeum raktárába, ahol magyar tervezésű és gyártású taxikat hoztunk el nektek. Segítségünkre lesz a múzeum múzeológusa, Hidvégi János. Tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket, bár látszólag ugye nem egy taxi gépkocsit, mert egy kis teherautót láthatunk itt, mégis azért a taxi közlekedés történetében érdemes ezt a járművet, illetve ezt az állomást megemlítenünk. Nagyon érdekesen indult a taxi közlekedés Magyarországon, illetve Budapesten, mert elsőként Budapesten indult meg a taxi közlekedés, ugyanis már a századforduló évében felvetődött azt, hogy a nagyon jelentős bérkocsi ipart, ugye amikor is lovas kocsikkal lehetett megoldani azt, hogy valaki vasútállomásról, vagy éppen egyik helyről a másikra ugye gyorsan eljuthasson, modernizálni próbálták. A fővárosnak ez volt a törekvése, hogy ugye az akkor új közlekedési eszközt, az automobilt valamilyen módon bevonják a közlekedésbe. Erre ugye a posta kapott elsőként megbízást, és Haltenberger Samu, aki később ugye a vállalatnak a vezérigazgatója is lett, külföldön tanulmányozta, hogy hogyan működnek ezek a taxis társaságok, illetve hát ugye a vállalkozás megindításának a célja az egyértelműen az lett volna, hogy ugye azokat a bérkocsi iparosokat, akik zömében ugye magánvállalkozók voltak, azokat modernizálják, tehát őket valamilyen módon megpróbálják átterelni az automobil, a taxival való fuvarozásra. Azonban ugye ezzel kapcsolatos egyeztetéseket a főváros közgyűlésében végezték, és nagyon hamar kiderült, hogy ezek a gépkocsik sokkal drágábbak, mint maguk a fogatolt járművek, tehát ugye arra a döntésre jutottak, hogy nem lehet egyáltalán kisiparosokra vagy magánvállalkozókra bízni egy ilyen nagy befektetést igénylő vállalkozásnak a megindítását, éppen ezért létrehozták a Budapesti Automobil Közlekedési Részvénytársaságot, amely ugye a taxi közlekedés megszervezésével foglalatoskodott. 1913. június 1-én indult meg a taxi közlekedés, és akkor már Magyarországon több mint 5 éve a magyar ipartörvény volt érvényben, amelynek értelmében ugye a közszolgáltatást ellátó járműveknek, hazai gyártmányúaknak kellett lenniük. Ugye akkor Magyarországon nagyon kevés gépkocsi gyártás folyt még, ugye a legnagyobb, vagy hát mondhatni azt, hogy az egyetlen személyautógyárunk az Aradon működött Marta néven, és ettől a gyártól vásárolták meg azokat a gépkocsikat, amelyekkel ugye megindították a taxiközlekedést. Ugye a kezdeti időkben 25 darab ilyen gépkocsi kezdett el közlekedni. Maga a karosszéria építés azonban már a kezdeti időkben is nehézséget jelentett, ugyanis
hiába volt egy nagyon jelentős hazai karosszériaipar, a taxi karosszériának az elkészítésére, a sok egyforma karosszéria elkészítésére nem találtak vállalkozót, éppen ezért a karosszériákat, vagy az alvázakat helyesebben Bécsbe szállították, és a bécsi Lohner cég volt az, amely az első taxiknak a karosszériáját felépítette. Sajnos ugye az első világháború után, ugye a trianoni békediktátum következtében a Marta gyár ugye a Románia területére került, éppen ezért Magyarországon egy másik gyár, a Magyar Általános Gépgyár volt az, amely ugye egyéb más berendezések mellett gépkocsik gyártásával is foglalkozott, azonban ennek következtében egy óriási nagy lehetőséget kapott a gépkocsijainak az értékesítésére, eladására, azonban ez a gyár zömében kisebb, 2 és 3 személyes kis autókat gyártott. Éppen ezért ugye kidolgoztak a taxivállalattal együttműködve egy olyan különleges járművet, amely ugye megfelelt a taxi igénybevételeire, és ugye a Magyar Általános Gépgyárban, ugye Magomobil néven 1924-ben mutatták be azt a gépkocsit, amely ugye már a taxi célokra is megfelelő volt, és 3 ember egyidejű taxiban való utazását lehetővé tette. Némi kis magyarázatra szorul ez a gépkocsi, ugye már mondtam, hogy bár látszólag egy kis teherautóról van szó, valójában ez az autó is taxi volt, azonban ugye a második világháború után ugye a taxivállalatnak a járműveinek a legnagyobb része ugye az eltűnt, megsemmisült, illetve valószínűleg ugye külföldre vitték, azonban szerencsére még forgalomban voltak ezek a Magomobil gépkocsik, illetve hát a taxivállalatnak egy telephelyén őrizték ezeket az akkor már rossz állapotban lévő járműveket, és a háború után ezekkel a Magomobilokkal kezdődött újra a taxiközlekedés, elővették a már több mint 20 évet szolgált járműveket, felújították, és 1946-tól ezek a Magomobilok közlekedtek Budapesten ismételten taxiként. Amikor ugye 1948-ban beszerzésre kerültek Skoda gépkocsik ezeknek a járműveknek a leváltására, akkor a taxivállalat ezeket az autókat értékesítette, és ez a jármű is egy ilyen, ekkor már egy ilyen 3. generációs gépkocsi volt, ugyanis megvette egy magánvállalkozó, ugye a karosszériának a hátsó részét levágta, és egy kis teherautót épített, vagy egy platót épített a gépkocsinak a karosszériára, és ugye ezzel fuvarozott. Maga a jármű az 1950-es korlátozások következtében került szintén a múzeum gyűjteményében, és ugye, mint a magyar találékonyság, a magyar innováció egy megtestesítőjét, ugye megőriztük ennek a járműnek ezt a kis teherautóvá való alakított változatát. Nem véletlen a járműnek a színe sem, ugyanis már az első időkben elhatározták azt, hogy valamilyen egységes formát kell ezeknek a járműveknek képviselni, illetve magának a vállalatnak, és egy ilyen zöldes, szürkés színre festették a gépkocsijaikat, és egyébként ugye a köznyelvben szürke taxinak nevezték ezeket a járműveket. Az 1930-as évekre ugye ilyen Magomobil gépkocsikból több mint 800 darab közlekedett már a taxivállalatnál, és ugye egységesen mindegyik szürke színűre volt fényezve. És akkor ott a háttérben talán már láttátok, megnézhetjük, hogy hogyan néztek ki a magántaxik. 1925-ben kaptak lehetőséget a magántaxisok a fuvarozás megindítására. Rögtön egy egészséges verseny alakult ki a 2 társaság között. Már a színválasztás is mutatta a versenynek hát nem is a kiéleződését, de mondjuk a 2 társaság közötti különbséget. A magánvállalkozók vállalkozás megindításánál ugye szintén egy egységet akartak mutatni, és ők azt vállalták, vagy azt kérték, hogy piros színű legyen a gépkocsijuk. Ugye ez a forgalomban sokkal feltűnőbb volt, mint az épületek szürke tömbjébe beolvadó szürke taxi, és ugye ez egy nagyon jó döntésnek bizonyult. A taxi járműveknek a jellegzetessége volt kezdettől fogva ugye a taxi órának az alkalmazása, ebből ugye egy szólás is
ismert volt, mégpedig ugye lecsaplak, mint a taxiórát, és ez nem véletlen volt, mert ugye a taxióra tetején lévő zászló mutatta ezt, hogy a jármű éppen milyen fuvarban van. Ugye, hogyha így fölfelé állt a zászló, akkor ugye szabad volt, ha azonban a gépkocsi vezetője lecsapta a taxi órát, akkor ugye a forgalom, az utcán várakozó utas, az láthatta azt, hogy a taxi foglalt, és ugye nem fog neki megállni akkor se, hogyha integet a taxinak. Ugye maga a taxi óra az egy olyan viteldíj jelző készülék volt, amely egyrészt mérte az eltöltött időt, hogyha itt hallható esetleg a mikrofonban, akkor ugye lehet hallani az óra ketyegését, és természetesen a sebességváltó áttételén keresztül mérte azt a távolságot is, amíg közlekedett a gépkocsi, és ennek a kettőnek az összegéből kalkulálta ki a viteldíjat. Természetesen, amikor megállt a gépkocsi, akkor a taxisofőr a zászlót az eredeti helyzetébe fölállította, és a készüléknek itt a hát oldalán lehetett leolvasni a fizetendő viteldíjat. Ugye ez a jármű arról is nevezetes, hogy a magántaxikat a II. Világháború után ugyanúgy, mint ahogy minden más vállalkozást államosítottak, és bizony egyetlen egy darab ilyen gépkocsi, amely magántaxiként megmarad, bár már ugye itt is lehet látni, hogy egy ideig még fuvarozott a II. Világháború után is, mert már forintban mutatta a viteldíj mértékét, azonban ugye az államosítások idején ez a gépkocsi nem volt forgalomba, és ezért maradhatott meg ez a jármű. Egy nagyon érdekes kis ellentmondás is felfedezhető a járművön, mégpedig ugye a szélvédőre egy kis matrica van ide fölragasztva, és erre az van ráírva, hogy kék taxi, 3 személy. Hát ugye itt egy piros autót láthatunk. Az 1930-as évekre, amikor már ugye jó néhány éve fuvaroztak a magántaxisok, akkorra bizony ez az élénk piros szín ez megkophatott, elszennyeződhetett, és hogyha a forgalomba kopott, sérült vagy piszkos kocsi közlekedett, akkor bizony a rendőr kivonta a forgalomból. Éppen ezért az 1930-as évek elején a taxi tulajdonosok, vagy a taxi társaságok kérték azt, hogy ezt az élénk piros színű karosszériát ugye megváltoztathassák egy kék színű karosszéria formára, és ugye ekkor lett a piros színű taxiból a kék taxi a hétköznapi elnevezésben, akinek megfelelő volt a karosszériának a fényezése, az megtarthatta ezt a piros színt, és a továbbiakban is így fuvarozhatott, közlekedhetett a járművénél. Általánosnak mondható volt a taxiknál a speciális karosszéria alkalmazása. Egyrészt ugye az utas el volt választva a gépkocsi vezetőtől, aki egyébként nyitott utastérnél vezetett, utasok azok már egy zárt utastérbe szállhattak be, illetve jó idő esetén az úgynevezett Landau lett karosszériánál a tetőnek a hátsó része lenyitható volt, így egy félig nyitott karosszéria formát, illetve utasteret lehetett kialakítani. Nyáron jó időben az utasok utazhattak ezzel a nyitott karosszériával. Itt a közforgalomban lévő járműveket mutattuk be, azonban van egy általánosan használható és ugyanebből a gyárból származó Magos X nevezetű autónk. Ha egy pillanat erejéig is nézzük meg ezt a gépkocsit is. Hát már is átérkeztünk a másik ilyen gépkocsinkhoz. Külső megjelenésében alig lehet különbséget tenni, ugye, illetve hát ami a különbség az az, hogy itt már egy zárt utastérről beszélünk, de a karosszéria formája gyakorlatilag megegyezik a taxi karosszéria kialakításával. Ennek a gépkocsinak körülbelül 300 köbcentiméterrel nagyobb a motorja, tehát körülbelül egy 2400 köbcentiméteres, 40 lóerős 6 hengeres motort építettek bele, és a gyártás egyszerűsítésére a gépkocsi gyártásához, mind a Magotaxnál, mind a Magos X gépkocsinál ugye nagyon sok egységet külföldről vásároltak, tehát ugye a motorhoz például főtengelyt, de külön vásárolták a sebességváltót, a kardántengelyt, a kerekeket, így ugye magának a gyárnak a gépkocsi gyártása sokkal egyszerűbb lett. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!